Jó napot kívánok, szeretettel üdvözlök mindenkit. Külön köszöntöm Téglás András urat, a T.G Virágdekor címzetes igazgatóját, illetve Bányai Gábor urat, országgyűlési képviselőt, kertészmérnököt a köreinkben. Köszönjük, hogy eljöttek, és köszönjük a türelmüket, itt legyőztük a technikai akadályokat. Amint talán hallják is, vendégeink külföldről érkeztek. Nagyon sok mindent kellett itt időközben egyeztetnünk, megbeszélnünk, úgyhogy köszönjük, hogy türelmesek voltak és megvárták. El is kezdjük az előadást. Itt bent körülbelül 1 óráig fog tartani maga az előadás, a növényvédő előrejelző állomásokról szóló beszámoló. Utána pedig akkor kimennénk itt a terepre, és megnézzük, hogy hogyan is működik ez, tehát megmutatják kint, úgyhogy kérem, hogy oda is tartsanak velünk. Ha kérdéseik vannak, akkor természetesen az előadás után feltehetik azt. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Jó napot kívánok! Én Gertner Alexander vagyok, én vagyok Export Key Account Manager for Kecel Instruments. Az egyik munkaköröm is a Magyarországon az összekötetés a kuncsaftokkal, még az emberekkel. Én vagyok az ember a Kecel Instruments, vagy a Imetos, még a Ausztria között. Ő a kollégám, ő Josp. Mondd meg te. Hello, good afternoon to everyone. First I would like to apologize as I don't speak Hungarian. I only speak English. I hope that some of you will be able to understand me, otherwise my colleague Alexander will translate. So today we will present Kecel instruments and how to help farmers, so smart farming with our solutions. And in the second part of presentation, how to use our web portal, which is called Field Climate, how to use the data for precision agriculture. Akkor először elnézést kért, mert nem tud magyarul, úgyhogy most csak angolul tér maguknak beszélni magukkal, de majd én tolmácsolok. És az első részben csinálunk egy rövid prezentációt magáról a cégről, milyen állomások vannak, mire vagyunk képesek, mivel dolgozunk. A második részben még van egy felületünk, ahol az összes információ az állomásról feljön, és akkor azt megmutassuk, mit bírnak maguk, ahol a web oldalon mit bírnak csinálni. És hogy segített, az maguknak a termőföldön vagy. So first, just shortly about Kecel instruments. So Kecel instruments will celebrate 35th anniversary this year, actually in end of June. And here on this slide, you can see development over time. So back in 1988, there was already the first device developed, which was actually developed for apple growers in Styria. And it was measuring air temperature, relative humidity, leaf wetness and rainfall, and calculating disease pressure for apple scab. Szóval ezen a szlájdon megmutassuk, hogy fejlődött a Kecel Instruments. Itt láthatjuk, hogy már 1988-ban volt meg az első készülék. Ez, hogyha alma növesztőknek, farmeroknak, termesztőknek volt megcsinálva, hogy is szóval air temperature, hőmérséklet, relatív páratartalom, és mindazok a paraméterek voltak rajta, amik egy betegségekhez segítetnek, hogy megnézzük, hogy milyen betegség lesz. Nem tennap kezdtük az egész sztorit, szóval a cég már 35 éve működik, és 35 éves tapasztalat van a cégben. És nagyon sok ember van, aki ott van a kezdetek óta. Kecel Instruments company is not just very experienced, it's also global. So here on this map you can see that we cover basically all the most important agricultural regions around the world. We have our sales offices in different countries, in USA, in Latin America, in Australia, in South Africa, in numerous countries over the Europe.
and our headquarters are based in Austria, in a small city called Weiz, which is like approximately half an hour away from Graz. Szóval ezen a slide-on láthassák, hogy a Pestle Instruments, vagy a METOS állomások a világ minden pontján ott vannak. A jobb oldalon ezek a Pestle Instrument METOS leányvállalatok, a jobb oldalon, a bal oldalon még a országok, ahol vannak disztribútorok, Pestle Instrument disztribútorok. Szóval ott lent írja, ez már kicserőlt, most azt hiszem, hogy 150 ember van világszerte. 150-en vagyunk világszerte, 85 államban. Most el. Here we can see all these blue dots. Every blue dot represents Pestle Instruments station, so you can see that we are really everywhere around the globe. Currently we have more than 45,000 installations which are running and are sending data every hour. They are online working. Szóval ezen a slide-on lássuk az összes METOS állomást a világon, szóval kb. 45 000 darab van, és láthatjuk minden kék pont, az egy működő METOS állomás, ami minden órába küld információt a webportálunkra. One also very important slide is Pestle Instruments team. It is already 2 years old photo, but the team is still quite the same. Maybe few people joined from that time. What is really important about the team is that 80% of employees is academically educated, and that we hold all different departments at headquarters. So we have development, we have research, we have production, and we have also all the management located in Weiz. Ez egy kicsit régebbi kép, ez volt a csapatunk Weizban. Most már többen vagyunk, egy párral. Ami nagyon fontos szerintünk, hogy több mint 80% a munkásainknak, azok egyetemet végeztek, szóval nagyon sok tapasztalat van minden különböző műveletben, amit kell a cégbe. Bocsánat. A másik dolog, hogy az összes, minden művelet, az nálunk van, egy helyen van. Szóval nagyon gyorsan bírunk valami újat fejleszteni, mert a development, a szoftver, a hardware, az mind egy helyen van. Nem vagyunk 2-3-4 helyen, és akkor sok hely, itt vagyunk egy helyen vagyunk, és akkor ez általában nagyon gyorsan működik. Valami újat kifejleszteni. Here you can see our management. So on the left side there is Mr. Gottfried Pestle. He is the founder of company. He had this brilliant idea about meteo stations, calculating disease models, showing farmer when they need to spray, and so on. Then we have another great colleague, Dr. Heiner Denzer. He joined company on the very beginning as well, and he was the brain behind developing all the disease models that we have currently. And then we have Mr. Dejan Jancic, who has a function of Chief Sales Officer, and Miss Irene Psainer, which is in function of Chief Financial Officer. Ezen a szlájdon lássák a mi vezetőségünket. Balról az első, Mr. Gottfried Pestle, szó a név is mondja, hogy ő founder, a Pestle Instrumentek az alapítója. Az ő agyában jött létre ez az egész állomások, az egész sztori az ő ötlete volt. És ő kezdte maga a testvérével, ők kezdték ketten, 87-ben, szóval láttuk, hogy 88-ban már az első kész volt, és azután az lassan nőtt. Dr. Heiner Denzer, ő egy agrármérnök, szóval ő a betegségmodelleknek az atya. Az ész a betegségmodellek, szóval ő a főnöke a betegségmodelleknek, Dejan Jancic, ő a sales, szóval eladás, értékesítés egész világon, és Irene Psainer, ő a pénzügy a cégben.
Okay, now we will move slowly from this general presentation about the company to what we offer. So what is actually the added value of Kecel Instruments portfolio? So it is with use of IoT devices, with use of decision support system, which is composed from meteo stations, from topsoil mapping, from soil analytics, from irrigation management, from workforce management, from all these different things. And in the end, what we try to do is to help the farmer to use less inputs, to have less risk, and gain the stability of the yield, so that the yield is from season to season as much stable as possible, and of course to produce better quality yields, also to get higher yields. Szóval következő szlájdon ez sokkal szebben lesz megmutatva, mert most nem tudják elképzelni, de az a lényeg, hogy a állomásokkal, meg az összes többi szolgáltatással, amit kapnak tőlünk, az a lényeg, hogy maguknak minél kevesebbet kell kimenni a földre, hogy valamit spóroljanak. Mert az egésznek a lényege. A másik, hogy standard minőséget kapjanak is, minden évben kapjanak egyforma hozamat. Actually, what Kecel Instruments offers is a set of different products, of different solutions. Actually, a holistic solutions for smart agriculture. Here you can see all the different solutions. So it is about insect monitoring, about crop monitoring, water management. Ćemo onda kod stanica više objašnjavati. Ja ću samo tu samo brzo. Irrigation management, nutrition management, work tracking, storage and tank management. What is also very important is weather monitoring, weather forecast and disease management. And very important at this slide is what is in the middle. It's the fieldclimate.com cloud. So all the different solutions that we offer, everything is connected to the same cloud and available from one application or one website. So you don't need to use different applications on your mobile phone. It is enough to use one. So, ezen a szlájdon láthassák a különböző megoldásokat, amik vannak nálunk a Kecel Instrumentnél. Most én nem akarnám mindegyiket felsorolni, mert mindegyikről fogunk egy pár szóval többet mondani, de a lényege, hogy az összes megoldás, amit lát, az összes információ, amit már mondtam, a fieldclimate.com-ra megy, és az összes információt vagy a laptopjukon, vagy a mobiltelefonjukon minden pillanatban megnézhetik. És az nem kell, például az információhoz nem kell külön fizetni, ha vesznek egy állomást, az automatikusan, szóval az a maguké. Szóval nem kell külön fizetni azért, hogy még ezt is bírják használni. Most dalje, pa ćemo da povedam. Okay, možemo dalje pa ćemo. So this slide is just showing that Kecel Instruments offers the widest range of communication options possible. So we offer wired connections, wireless connections. We can work with GSM, with satellite connectivity, with radio connectivity, with Wi-Fi connectivity. We also offer devices which are running on new networks, on new low power wireless networks like LoRa and NB IoT. And why is this important? Because we offer our solutions on global level, and with this we can really put station everywhere in the world, and it's able to communicate and to send the data to our servers. Ezen a szlájdon, amit akartuk mutatni, hogy különböző kommunikációk, a szenzorok, még az állomás, a tovább küldés, még az információk a felhőre, a webportálok, ami jönnek, szóval lássák maguk is, hogy megyünk a jövő, hogy minden új technológiával, kijön valami új technológia, mi is mindjárt ott vagyunk, és mindjárt teszteljük, hogy ne maradjunk le. Szóval, ahogy láthassák, először volt a GSM, aztán volt a 3G, LTE, 5G, van Wi-Fi, Bluetooth annyira az
az általában nem kellett a farmeroknak, azt már nem használjuk. Akkor mi van? És vannak ezek az új kommunikációs rendszerek, a LoRa, még az NB-IoT, ez nagyon most nagyon fejlesztés alatt van, és nagyon ez az új két új rendszer, ami lesz a jövőben nagyon mindenhol a világon. This slide is showing the leading partners that we work with. What is important here is to understand that we really work with all the biggest companies that are important in agriculture. So from one side, these are companies which are offering chemical protection, like Adama, BASF, Syngenta, Pioneer. Then with companies offering fertilizers like Yara. Then with companies which are providing different sensors that we use. So this is Irometer, Centec, Aquacheck, Meter Group. And also with companies which are providing networks like Huawei, Vodafone, Nokia. And one of very important partners is John Deere, where we last year signed global agreement with them to supply pestle instruments to all of the John Deere distribution points. Ezen a szlájdon láthassák, hogy melyik cégekkel vagyunk kapcsolatban, és kivel dolgozunk együtt. Például láthassák a Centec, Aquacheck, Meter, ők a szenzorok, szóval mi szenzoroink, lássák, hogy a BASF-val, Syngenta-val, Pioneer, DuPont-nal dolgozunk, szóval az összes legnagyobb cég a világon kapcsolatban vagyunk velük, és a múlt 2018-ban aláírtunk egy globális szerződést a John Deere-rel, hogy mert John Deere-nak van egy saját felülete, és ha hozzá akarjuk csatolni az állomások, csak a mi állomásunkat bírják hozzá csatolni. Az egész világon. Szóval ez egy nagy dolog volt nekünk múlt 2018-ban. And now we will go more about presenting our portfolio. So what are the devices and which are the solutions that we can do with these devices? So first part of the devices are meteo stations, and the first one of them is iMetos 3.3. Szóval most egy kicsit átmegyünk a portfóliónkra, ez az első állomásuk, az iMetos 3.3. So the iMetos 3.3 meteo station is a durable and flexible data logger which can be installed in all different climatic conditions. The station is equipped with a solar panel, with battery, with modem, and thus it's self-sustainable in the field, so you can put it wherever you need it in the field. You don't need any electricity with it. Szóval, ahogy látjuk is itt, az a lényeg, hogy a pestle instrumentnél az egyik fő érv, hogy az összes állomásunk az hosszú élettartalmú legyen. És Magyarországon egy kicsit lehet, hogy kérdeznek, lássák, hogy már van 10 éve, ami működik, és nem volt semmi baj velük. Szóval ez az egyik. A másik dolog, hogy akárhova a világon oda tehetjük, és működni fog, nem kell semmi áram hozzá, mert van egy szolárpanel, ahogy látsák itt. Egy szolárpanel, és itt van egy modem, szóval kiteszik akárhova is működik. Most a szenzoroktól képest most különböző szenzorokat teszünk rá, de a modem még a szolárpanel az a lényeg. And to one station we can connect up to 600 different sensors, thankfully to the Intelligent Sensor Pestle Instruments bus system, which was developed in the company. And what we offer is actually different groups of sensors. One group of sensors is for climatic monitoring, one group of sensors is for soil monitoring, and then another group of sensors is to monitor different things like water levels, water pressure, and so on. Szóval egy iMetos 3.3-ra különböző szenzorokat bírunk hozzácsatlatozni, és erre az állomásra körülbelül 600 különböző szenzort lehet hozzácsatlakozni. És különböző szenzoraink vannak, szóval
Quali sensor is So the sensors for climatic monitoring, szóval for soil, for ground. Szóval az időjárásra, a levegő, eső, akkor a másik még a földbe a nedvesség vagy a hőmérséklet. Yeah, so we can monitor above the ground, below the ground, and also other peripherals on the farm. So we can really cover the complete farm with our sensors. Szóval az összes adat megvan, hogyha megbírjuk nézni a föld fölött, a föld alatt, és ha még van valamilyen szenzorunk a farmon, azt is hozzá bírjuk csatlakozni ehhez az állomáshoz. And if I now first shortly talk about the climatic sensors, these are normally sensors for monitoring all important factors for crop growing. So these are the sensors to monitor all important factors for crop growth. So these are sensors like wind speed, sensor for measuring rain precipitation, sensor for measuring global radiation, sensor for measuring leaf wetness, sensor for air temperature, and sensor for relative humidity of the air. Szóval ezen az állomáson láthassuk a fő paraméterek, amik kellenek nekünk, hogy a növénynek a növekedéséhez, mind a wind, a szél, az csapadék, a hőmérséklet, sugárzás, még a relatív páratartalom. Ezen az állomáson látható. Aztán kimegyünk, akkor megmutassuk élőben, hogy néz ki egy ilyen állomás. And first possibility that we can do with this information is weather monitoring. So we can see data from all these sensors. We get the history from the day that we install the station till all of the time that we use the station. So we get all the history, we see what's going on. Szóval, amit már mondtam is, hogy az összes adat, ami felmegy a felhőbe, azon maguké is ott mindig megbírják találni, szóval a következő, ameddig az állomás él, addig megvannak az adatok. Szóval az adatok megmaradnak mindig, maguk le is bírják tölteni, és akkor látni bírják, hogy jövőre milyen volt a páratartalom, minden adat milyen volt múlt évben. So with this first possibility we can see what is really going on right now, and then we have second possibility, which is weather forecast. And with this, we get information from now till the next 7 days, and we see what will go on with temperature, relative humidity, rainfall, leaf wetness, wind speed. So we get the forecast for the coming 7 days, which is actually hyperlocated weather forecast, and it's valid for the exact location of where the station is installed. Ami nagyon pontos, meg fontos, hogy megvannak az adatok mátul, és akkor mi volt, de mi dolgozunk egy svájci meteorológus idő előrejelzés company céggel, szóval nekik van egy egész világra szóló időelőrejelzésük. De ezek az összes állomás csatlakozva van az ő programjukra, és ők ezekhez az adatokhoz képest átkalkulálják az egész időelőrejelzést, és maguk kapnak egy időrejelzést, ami pontosan arra a mikrolokációra van, ahol van az állomás. És ebben nagyon pontos, következő 7 napra nagyon pontosan megkapják az esőt, a hőmérsékletet, a páratartalmat. És ez tényleg olyan, hogy fél órában, 15 percben. Szóval meglássák a hétön, azt mondja, hogy csütörtökön esni fog az eső, 3-kor esni fog. És mert ez ilyen pont a maguk állomás körül egy kb. 1,5 kilométerre pontosan megadja az idő előrejelzést. Nagy pontoságban. And why it's important to use the hyper microlocated weather forecast? This is if you use the weather forecast, which is publicly available. This is normally done for bigger regions. I don't know how it's in Hungary, but okay. But it's maybe done for whole Kecel region. I don't know if you have a specific Kecel
forecast, and if you use your station, you really get the forecast for your location, which can be much different than the one from weather stations, which are placed somewhere in Kecskemet. Azt, amit mondtam, hogy a mikrolokációra kapják az időelőrejelzést. Szóval van egy például itt is, ha van 20 km arrébb, egész másik időjárás fognak kapni. Azért, mert az időjárás csak arra a paraméterekkel van, amik ezen az állomáson vannak. Azokat használják. So, next solution, the third solution that we can do with Meteo Station and with data from climatic monitoring are disease models. These are basically calculations which are calculating based on biology of different pathogens what is current disease pressure in your fields. Szóval a következő, ami nagyon fontos, a betegségmodellek. Szóval ha tudjuk a paramétereket, akkor tudni fogjuk, hogy mikor kell, hogy valamilyen betegség, mikor vannak azok a paraméterek, mikor az a betegség kell, hogy kezdődjön. És akkor tudjuk, ahhoz képest tudjuk, hogy mikor kell kimenni a földre, vagy mikor kell valamelyik mikor kell permetezni, ahhoz képest tudjuk. Mert akkor nem megyünk, mert most látjuk magunk is, hogy a klíma nagyon, nagyon különbözik, már minden évben másmilyen, és akkor nem bírjuk úgy csinálni, hogy 2018-ban május 1-én volt, 2017-ben május 1-én volt, most nem tudjuk. Például most lássuk, nincs eső egész évben, egész más az egész. Szóval nem lehet úgy használni, mint múlt évben, vagy 2 évvel, vagy 5 évvel előtte. So with the help of these models, the farmer can really know exactly when is the right time to spray. So he can see if the conditions are optimal for the disease to develop. If they are not, this means I don't need to spray yet. If the disease pressure is very high, this then means based on the previous season and based on the quantity of pathogen in his fields that he needs to decide and take a spray. Yeah. Amit már mondtam is, hogy ezen a betegségmodellen lássuk, hogy mikor kell menni permetezni. De ezt úgy kell felvenni, hogy ez egy segítség. Nem azt mondja, hogy most pont ma van hogy elkezdődött, hanem egy segítség, ami mutassa, hogy most nagyon nagy a feltétele annak, hogy elkezd feldődni valamilyen betegség. Szóval egy ilyen interakció, szóval a field climate még maguk között szóval együtt kell, hogy dolgoznak. De ez segít azon, hogy tudják, hogy most vigyázni kell. This is especially important in crops where we put our yields in shelf, like in fruit crops. We put our fruits in the shelves to supermarkets, and they really need to look nice. They should not have any marks of the disease. So with help of disease models, we can really cover all the periods where disease would threaten our yield. Szóval ez nagy segítség azoknál a kultúráknál, mint például az alma, ami szépnek kell, hogy kinézzen. Szóval nem bírjuk kitenni a polcra, van pöcs rajta, vagy akármi, és ez nagyon sokat segít, hogy maguk, akinek van alma, vagy akármi, hogy sokkal kevesebb permettel minél jobb eredményt érjen el. And currently we offer disease models for more than 80 different diseases and more than 35 crops. Ebben a pillanatban több mint 80 betegség modellünk van, több mint 35 különböző kultúrára, növényi kultúrára. Maybe any questions at this point? Van-e valami kérdésük ebben a pillanatban? Most még nincs. Or should we just continue? Okay. So then the second group of sensors that I mentioned are sensors to monitor in ground. So these are sensors. So these are sensors with which we can monitor soil moisture, soil salinity, and soil temperature. Szóval, amit beszéltük, a következő szenzorok, amik a földben vannak. Itt bírjuk a hőmérsékletet, a ásványanyagokat, meg a nedvességet látni. So with help of soil moisture sensors, we can really know how much of water we have in our ground. We can know if this water is available to our plants or not. And with help of this, we can then really do our management of our irrigation very
in the very optimal way. Also with this data we can see the activity of our roots. We can see how deep they go, where they are the most active. Szóval a szenzorokkal, amik a földben vannak, például a víz mennyiséggel, akkor látni tudjuk, hogy kell-e öntözni vagy nem. Különböző automatikusan megbírjuk csinálni, hogy a szenzorok a maguk öntözési most attól függ milyenük van, hogy automatikusan öntözzön annyi vizet, amennyit kell. Szóval hogy pontosan annyi vizet öntössünk, amennyi a maguk növénynek kell. Then with the second sensor for the soil salinity, with this one we can actually see how our nutrients are moving in the ground. This is especially important when we are doing fertirrigation, as we can see if we fertirrigate it for a long enough of the time that nutrients were able to penetrate deep enough in the soil profile. Szóval van egy szenzorunk az ásványokra, az ásványokon azon a szenzoron láthassuk, hogy a víztől függően mennyi, hol van a mi ásványanyagunk, hogy elég mélye, amennyire kell a mi növényüknek. And then the last sensor from below ground monitoring is the soil temperature sensor. This sensor we normally put deep 10 centimeters deep in the ground. It is especially important in the spring when we are sowing our crops. Let's say for the corn, we need at least 7 degrees of soil temperature to start sowing, and with this we can really know if it's warm enough or not to start the sowing. A következő szenzor, szóval a talajhőmérséklet, az nagyon fontos tavaszra, mikor a vetés van, mert például a kukoricának megvan, hogy 7 fok kell, hogy legyen a talaj, hogy kijöjjön, és ott lássuk, hogy 7 fok van, és ha például van ez az idő előrejelzés, tudjuk, hogy a következő 7 napban is 7 fok lesz, akkor azt mondjuk, hogy most lehet vetni, és tudjuk, hogy a 99%-a ki is fog nyílni. Yeah, and then the last group of sensors are all the rest sensors. So what is interesting is tank level sensor. So this is a sensor which is showing us the level of liquid in the tank. So we can use this for monitor either manure tanks, fertilizer tanks, gas tanks, water tanks, all the different liquids. So a következő szenzor. Bocsánat. Ez nehéz. So tank level sensor to monitor different tanks. I understand, all but the liquids. it is hard and hungry to say. Okay. Ezt elmagyarázom, hogy lesz egy kép, akkor azon elmagyarázom most, mert ez még nem is annyira fontos. Bocsánat. Hány most le? Okay. So this is about our first meteor station. Then we have second type of meteor station, which is called Eco D3. It's a smaller type of a weather station. We cannot connect all the sensors to it. And it is normally used for more focused products like Eco D3 for soil moisture monitoring, Eco D3 for frost monitoring. Here I would maybe stop a little bit at this frost monitoring. Szóval ez a második, szóval az volt az első 3.3-as állomásunk, ez a második, ez egy kicsit kisebb, és ezt általában akkor telepítsük, ha csak két-három szenzor kell. Mert ez annyira nem bővíthető, azt írja, hogy 400 szenzor, de általában úgy van, hogy egy állomásra teszünk 1 vagy 2 szenzort, vagy 3-at, és akkor vagy ha van egy 3.3-as, és akkor még ez hozzá, akkor kapunk egy egész képet az egész földünkről. És so just a few words about frost protection. It is, I think in your region it's very important to monitor conditions for frost protection, especially in
in fruits, in apples, in cherries, in different fruits. So frost protection, it is basically a sensor with wet and bulb dry temperature, and with the wet bulb temperature we can really see what is the real temperature on the leaf. And with this information we know the best what are the conditions for frost to occur. Ennek a szenzornak, erre a Eco D3-ra általában tesszük a fagy szenzorunkat. Az szerintünk nagyon fontos, akinek vannak alma, vagy akinek almája van, mert például rajta van egy száraz, még nedves levegő, és a nedves levegő szenzoron látjuk, hogy az igazi hőmérsékletet a nedves levélen. És az nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy mikor van fagy, és hogy tudjuk, hogy valamit tenni ellene a földünkön. Then the next type of the station is iMetos Blue. This is again data logger, which has inside, instead of modem, Bluetooth interface. This is obsolete, so we will just skip it. Ez volt a Bluetooth-os kommunikáció, de ez nem volt érdekes senkinek, ez már nincs a portfólióban. Then we have iMetos LoRa. This is again data logger, but this one has a LoRa module inside. So with this one it's possible to connect to a local LoRa network, or we also offer a possibility to all of our clients that we build them their own LoRa networks. iMetos LoRa. Szóval a LoRa ez egy új network. Ez egy új hálózat, ami most Európában van, még az egész világon. Ez szerintem, ha nagyon érdekli őket, akkor lebírunk ülni és elmagyarázni, mert egy pár szóban ezt szerintem nem lehet úgy nagyon finoman elmagyarázni. Csak az a lényeg, hogy LoRa hálózaton működik, és van még NB-IoT, az még NB-IoT hálózaton működik. Most ha maguknál van LoRa hálózat, akkor ezt a állomás is rábírjuk csatlakozni, és akkor nem kell GSM, nem kell kártya, nem kell semmi, a LoRa felületen akkor küldi az adatokat. Next device is iMetos NB-IoT. Szóval it's the same like LoRa. Ugyanaz, csak a hálózat az más. Szóval ez NB-IoT. Then the next thing that we are offering, this is not a meteo station, not a data logger anymore. It is called iMetos Mobile App. It is actually a device, a portable device to perform soil analysis on the go with the lab accuracy. As of right now, we are only able to test nitrogen either in ammonium or nitrate form. Szóval ez nem csak állomásaink vannak, ez az új fejlesztésünk, ez a Mobile Lab. A Mobile Labnek a fő, hogy kibírjunk maguk menni a földre, és megbírjuk mérni, hogy mi van a földünkben. Ebben a pillanatban csak nitrogénünk van, de most fejlesztés van a foszfor, még a káliumért, ez az MPK, ez a 3 a legfontosabb. Az a másik lényege, hogy nem kell várni, hanem kimegy a földre, vesz egy mintát, hazajön, fél óra múlva, 1 óra múlva megvan a minta, és tudják, hogy mennyi nitrogén van a földjükben. És 95%-kal ugyanazt kapják, mint a drága laboratóriumi eredményekhez képest. 95% pontoság. De mondom, ez kimegy a földre, vesz egy mintát, hazajön, és 1 óra múlva kész. Nem kell várni 1 hónapot. So this device can be really used if I know that tomorrow I need to add fertilizer to my potato field. I can go to today in the morning with the device to the field, take the samples, analyze them, get the results, and then I will know exactly how much I have in the field. I know how much I need for my crop because I know at which period of growth we are, and I can exactly calculate how much of nitrogen I need to add. Például ez sokat segíthet, ha holnap tudjuk, hogy műtrágyát szórunk, elmegyünk a földre 1 nappal előtte, veszünk mintát, a féletlenül tudjuk, hogy 3-4 különböző földrészünk van, bírunk egy 3-4 mintát venni, és kiszámítani, hogy mennyi nitrogénünk van, és ahhoz képest szórunk műtrágyat holnap.
Mert általában szerint az emberek úgy, hogy megvan, hogy 200 kg, annyit terveld, megbírjuk nézni, hogy pontosan mennyi van, ahhoz képes, hogy ne dobjuk se többet, se kevesebbet. És itt van amit nagyon sokan spórolni bírnak. Okay. The next group of devices are devices, actually again data loggers, but they are equipped with cameras. They are not, they don't have any sensors. What they are doing is they are taking photos. The first one is iMetos iScout. This is actually an insect trap with a built-in camera, taking photos of the insect plate inside the trap and sending these photos back to our Field Climate webpage. Szóval a következő az iMetos iScout. Szóval, amit látszak, ez egy rovar-bogár csapda. Különböző rovarokra vannak különböző csapdák. Itt be van építve egy kamera. A kamera csinál egy fotót a rovarokról, ami bent van, és maguk a Field Climate megbírják nézni, hogy melyik rovar, mennyi rovar van ebbe a pillanatban, és megbírják nézni, hogy növekedik. Szóval nem kell kimenni, hanem megbírják otthon nézni, kamera, ahogy képek vannak. And then once the photos are on Field Climate, we have a special software which is based on artificial intelligence, which is recognizing objects from the photos, and it is actually recognizing insects and counting the insects. So we get information how much of insects is in the trap, so the total count. We get information how much insects were caught day by day. This information is then shown in the table and in a chart where we can see also the trend of how fast the population of insects is growing. And with help of all this, we can really know remotely, so from our office, what is the insect pressure on the field. Szóval amikor a kép feltöltődik a Field Climate-ra, van egy mesterséges intelligencia, amelyik megismeri a rovart vagy a bogárt, és megmondja, hány darab van. Abból csinál egy diagramot, és a diagramon lássák, hogy növekedik a száma nap hétfő, kedd, szerda, és ahhoz képest maguk tudják, hogy mit kell csinálni a maguk farmján vagy földön, és nem kell kimenni a földre, hogy ezt megnézik. Ezt már tudják, ha ülnek otthon is, megnézik a laptopon vagy a mobiltelefonjukon. Second device with camera is called iMetos CropView. Technically it's the same, it's a camera, but it's not embedded inside an insect trap. It looks like on the photo, so it's a camera, you put it on your field and you get photos of your field back to your computer. Szóval a következő az a CropView. Szóval ez egy kamera, ami kint van a földjükön, és akkor küldenek képet, és maguk lássák, hogy mi történik a maguk földjön. Van zoomos kamera, még egy széles sávú kamera. Itt is van, pont 2 van. Szóval egy zoomos, még egy széles sávú. So with this camera we also have a solution with artificial intelligence software. In the first step, this is working only on apples, and what it is doing, it is recognizing apples from the photos, measuring its diameters, so diameters of every apple fruit that it's on a photo, and returning this data in table or in a chart. And with help of this, we can see how fast our fruits are growing, and we can better decide then on how much of nutrients to add to our crop. Ebben a pillanatban csak almára van mesterséges intelligenciánk, ami a fán megtalálja az összes almát, és kiméri, hogy mennyi a diamétere, és nap hétfő, kedd, szerda, csütörtök maguk bírják, látják, hogy növekedett a maguk almája, és ahhoz képest tudják, hogy mit kell csinálni a ültetvénybe, hogy kell műtrágyázni, víz, vagy mi kell, attól függően, hogy mit akarnak maguk. And also these two devices, iScout and CropView, are equipped with solar panel, battery and modem, and are self-sustainable in the field. So you can put them anywhere you want, and you just need to have the connectivity to local GSM network, and they will work and transmit the photos. Szóval, mint minden állomásunk, szóval van rajta
solar panel, szóval nem kell áram, van modem, ha van GSM elérhetőség, akkor már működik. Szóval akárhova ki lehet tenni. The next two devices are basically trackers, so they track GPS position of devices. First one is object tracker. This one is normally all the time in off mode, and once the object is moved, it recognizes the movement, starts up, and it starts to track the position of the object. It is battery powered, and it is returning us data of how much the object was moving, where it was moving, how fast, and so on. Szóval a következők a nyomkövetők, szóval van az aktív, még a passzív. Az aktív az általában most a régebbi traktorokra bírjuk rátenni, például, és akkor tudjuk, hogy milyen műveleteket csinált. Szóval itt van a régebbi traktor, ha kimegy a földre, akkor aztán ugyanúgy a field climate meg bírja nézni, hogy hol volt a maga traktora. Szóval ez lehet, hogy érdekes, ha van egy munkás, akkor lássa, hogy kint volt és megcsinálta azt, amit mondtak neki. Az első, az a passzív, ő csak akkor jelez, ha valami megmozdult. És azt mutassa, hogy pont A, még pont B. Szóval most itt volt, mikor megmozdul, akkor csak mikor megint megáll, azt mutassa. This is the end of the presentation. So, as you could see, we have a lot of different devices, a lot of different solutions. All of our solutions and devices are used on all 5 continents in different applications, and we are really able to offer what is the best for your situation. Szóval ezen a képen látszóság, hogy különböző állomások, különböző műveleteket csinálnak, és minden 5 kontinensen van különböző állomásunk. És ha megadják azt, amit kell, ahhoz képest mi megbírjuk adni a legjobban működő állomást. Szóval nem mindegy, hogy mire akarják használni. Szóval nincs egy standard, és akkor azt mondjuk ez, hanem pontosan meg kell mondani maguknak, hogy mi kell maguknak, és ahhoz képest mi tudunk egy állomást összeszedni. Jó, akkor elmegyünk, akkor kimegyünk, most megnézzük az állomást. It's just another night, talking out our problems. It's just another fight, don't think we can solve them. Where do we go from here? Why can't it just be clear? Well, you're taking it all wrong. Don't walk away crying. Well, it's gone on too long. Don't think I'm not trying. Well, I guess it has to end today. Time to go our separate ways. No more calls on the telephone. This house doesn't feel like a home. I guess it's time for me to go and learn the fine art of dining alone. So I spend my time looking for that perfect woman, talking every line, don't even move them. I wonder, can it be the same? The grass is greener, so they say, but I'll keep on trying.
find the perfect lover, and I pray that I'll get by. Lord, will I find another? Now there's no more bumps in the night, got no one to hold me tight.